talaj alapvető természeti erőforrásunk, amely a biodiverzitás megőrzésében és a klímaváltozás hatásainak mérséklésében is fontos szerepet játszik. Az EJP Soil elnevezésű Európai Uniós kutatási program a fenntartható talajművelés lehetőségeit és a talajok állapotát vizsgálja, valamint szakpolitikai ajánlásokat fogalmaz meg a tagállamok számára. Egész Európa összefogott a talajaink jobb megismeréséért, kutatásáért, adatok összegyűjtéséért, jó szakpolitikai ajánlások kidolgozásáért, és nagyon sok oktatási feladatért. A kutatások nagy mértékben segítik, hogy felelősségteljesen fogalmazzuk meg az egész társadalom számára azokat a cselekvési irányokat, amelyek a talajok hosszú távú egészségét, ezáltal a hazai élelmiszerellátás biztonságát szavatolják. A talajjal kapcsolatos kutatási programok a termelők közreműködésével indulnak. Az első ajánlások akár már az új közös agrárpolitika feltételrendszereibe is beépülhetnek valamilyen formába. Mi, mint Agrárminisztérium, a saját kapstratégiai tervünk kialakításánál mindenféleképpen fogunk figyelni azokra a javaslatokra, amit egy ilyen széles tudásbázisú közösség megfogalmaz. A közös uniós projekt hazai kutatásait a Talajtani Intézet munkatársai végzik. Magyarországon általánosabban elmondható, hogy a talajok állapota jó. Ezt különböző monitoring rendszerek segítségével nyomon tudjuk követni. Természetesen mind az antropogén, mind a természeti változások olyan folyamatokat indukálnak, amelyek ezt a kedvező állapotot rossz irányba változtathatják meg, és sok esetben meg is változtatják. Ezért nagyon fontos a talajvédelem, a termőtalajaink mennyiségi, minőségi állapotának megőrzése és javítása. A talajok minőségi javításával, művelésével kapcsolatos kutatások anyagait a gazdák is megismerhetik. A számukra ajánlott gazdálkodási technológiák bevezetésével sokat tehetnek a termőképesség megőrzése érdekében. A talajok egészséges állapotának fenntartása kiemelt feladat. Különböző talajfaunát és talajflórát alkotó közösségeknek az egyensúlyára kell törekedni. Ha a talajélet megfelelő, az aktivitás rendben van, akkor ugye a talaj egészséges. Ez az egészséges talaj nem csak a termelést, hanem különböző talajjal kapcsolatos kihívásokat is meg tud oldani, többek közt az ökoszisztéma szolgáltatást, amely egy nagyon komplex kérdés. Erdődi Imre zöldség- és káposztaféléket, valamint sütőtököt termel Hajdúhatház határában, vegyszermentesen, zöld trágya felhasználásával. A vetésforgó szabályainak betartásával a parcellákon évről évre más-más növénykultúra terem. Ez a keverék egy boró, amiben bórokkal, lóbab, csillagfürt, lenmag, magok találhatók. A csillagfürt az közismert, hogy gyűjti a nitrogént, nem csak a felső részük fontos, hanem a gyökér is, hiszen ezeken a gyökéreken gombák tudnak szaporodni, a nedvein, illetve a különböző élőlények is tudnak táplálkozni. Hát a leglátványosabb ugye, amikor a giliszta megjelenik. Ez a talaj termőképességének a javulását is jelenti. Nem beszélve a mérések alapján is nagyon picit növekedett a humusztartalom, tehát nem csökkent, hanem növekedett. Az EJP Soil program szerepet vállal abban is, hogy felhívja a közvélemény figyelmét a talajok szerepére és a környezettudatos magatartásra. Emellett célja az is, hogy a meglévő hiányosságok és prioritások feltárásával szakpolitikai ajánlásokat fogalmazzon meg.